utca, itt lakik a Varga Pista, Farkadina, mind a kettő Ebenguba. Ebenguba az anyád kinkeselveste, csibész! Hányszor kértelek, javulj meg, fiam, bendegúz, mert előbb-utóbb elvisz az ördög. Hiszen javulnék én, anyám. De nem megy az könnyen falu helyen. Gyere már ide hozzám, öcsém. Ne nyúljon hozzám, mert ütök ám, de hirtelen. Engem maga ne karmolászon össze, mert csúnya verekedés rendezek itt. Aztán meg táguljon a helyemről. Üljön a lócára, vagy ahová akar. De az én helyemre nem ül, afelül jót állok. Hol az apám kalapja? Ne sírasson, édesanyám, ha meghalok. Jaj,